Őszi verőfény. Őszi verőfény hull a fákra, oldódik ajkam némasága. Kései szőlők édes nedve csurral a skarlát levelekre. Részegen őszi illatoktól magamba szívlak, mint a foszfor, te fény. Csobogi véremmel együtt, nagy tettet hajtunk végre együtt. Mi meg nem érett nyár hevében, kőrétegek mélyrejtekében, most gránitos sziklát repesztve felszínre tör, hogy megnevezze, mi eddig őrzött, s ki nem mondott szavaim mélyén ott szorongott. Ostoba kétség elvarázsolt, a beszédem is hallgatás volt, mint ebb, ha árnyékára mordul, magammal néztem szembe zordul, saját árnyékomtól futottam, sötét verembe így jutottam. Tegnap még ködben, szétzilált hajjal, s ma talpig fényben, sugárzó hajnal emelt fel engem, szálló ajándék, küldte az ég sű emberi szándék, mint tüzes eső hullott a tájra, s visszaperegtek a lombok a fákra, pufók, gyümölcsök törpültek, fogytak, szálakra bomlott ismét az asztag, sárgából zöldbe tűntek a rétek, vénült kalászok zsengévé értek, dulcás ég alatt százféle jó íz, hegyre futott fel az olvadó hóvíz, csúcsokon itt-ott hóbeli foltok, tápászkodott a tavasz, a boldog, terhes magházak szűzekké váltak, minden gyümölcsfák virágban álltak. Ősz után tél jön zúgva, havazva, s nézd, az én őszöm fordult tavaszba. Őszi verőfény verte fel bennem tavasz riadóját kérges szívemben. Őszi Isten hív sípjába fújva, s én kezdhetem újra. Igazán, tisztán, egész valómmal felelhetek rá lobogó szóval, nem mérlegelve, megtelve lázzal, emberhez méltó szép akarással. Őszi verőfény, veri meg engem halálig érő szerelemmel. Őszi verőfény, veri meg fénnyel, örökké bimbózó reménnyel. Szavaim bőségét fakasszad, ajkam igazságát virasszad. Felej, ha senki nem is kérdez, légy velem akkor is, ha éj lesz. Szívem csűrjébe gyűjtelek be, átmentelek az ord telekbe, hogy vezess aranylobogással, zengőfagyban, nagy hófúvásban. Incselkedő. Hevül a föld, jön a vőlegény, incselkedő tavaszi legény. Szemtelenül halmokon motoz, minden bimbót izgalomba hoz. Biztatja a szégyellős arát, dobja le a téli rokolyát, hisz közeleg már a nyári nász. A piruló mátka csupa láz, csupa tűz már, jöjj hát jegyesen. Ám a gonosz meglép jegesen, s szellőivel hegykén dudorász, ó, Pongrász, Szervász, Bonifász. Micsoda nyár? Hát őszi rózsa vagyok én, hogy az esőben ázzak, panaszkodik a mákvirág, szép szirma csupa bánat. Szörcsögve nyögdécsel a rét, szomjas voltam valóban, de 10 napja itat az ég, pokolba ennyi jóval. Sűrű búzaszemkönyv pereg a megsárgult kalászból, hozzatok ernyőt emberek, ez az eső legázott. Csapzott a lohol a kutyánk, ugatni sincsen kedve, néha vonítva felszagol a vízzé vált egekre. Kényesen csipog a csibe, borzong a liba bőre, bánkódik a szarvasbogár, elázott a cipője. Vékony erekben fut az víz, ölelkeznek a tócsák, egy dühös tücsök felkiált, mi lesz itt, békaország? A kint felejtett ing felint a szárítókötélen, mostál, súlykoltál eleget, kékíts már égi kékkel. Keseregnek a gyerekek, meddig tart még a fogság, s orruk az ablaküvegen lapos piszére nyomják. Forgolódik a gyáva tej, ő sem tud elaludni.
Tán legokosabb lenne most a világból kifutni, mert esik, egyre csak. Úszik ól, pajta, fészer, a fal is verejtékezik, víz tör be minden résen. Még tollamból a tinta is szétömlik a papíron, eláztatja a versemet, tovább már nem is írom. Milyen örök igézet. Szinte kamasz diákként vonz a szerelmi játék, meglesni vetkezésed, és te elpirulsz, ha nézlek, szemedre fátyol lebben, még szűz sereszkedsz szebben, mint te, mikor ölellek, s hozzám síul a melled. Milyen örök igézet tart fogva engem, s téged. Ha csak két röpke hétre lennénk magunkba végre, csak te meg én, mióta vágyom ezt? Évek óta. Egy elhagyott szigetre, járatlan rengetegbe, tenger alatti várba vonz lelkem naív álma. Miért? Mert amíg élek, legelső ölelésed érzem, hogy nem volt teljes, halállal volt az terhes. Halállal, háborúval, borúval, elválással, válással, elmúlással. 10 év is elfutott már, de ez az emlék ott áll mögötted és mögöttem, tán meg is öregettem volna nélküle régen, de csontjaimban érzem a teljesség hiányát, s 4000 éjszakán át keresem azt a voltat, a tőlünk elraboltat. Ó, forró fiatal szív, indulj, merre a hang hív, szarvas figyel így jelre, ha űzi vad szerelme. Be nem váltott remények dzsungelje vagy te élet, s már nem is vagy jó másra, mint visszafordulásra. Nem nyughatom, míg egyszer el nem indulunk ketten, hogy egy késői násszal, szerelmes utazással leroljuk azt a régit, mit nem csókoltunk végig. És akkor tán megnyugodva jutunk békés napokra, és mi is szelídebb vággyal barátkozunk az ággyal meg elalvással, alvással, elválással, válással, elmúlással. Szívem hálódban verdes. Haláljegyese álom, vigyát az alvilágon, röpíts időtlen szárnyon, ködök szülöttje ringas. Válaszolj, hogyha kérdem, tesz-e valamit értem tengernyi szenvedésem, vagy csak megölni jött el? Égi pokoli körbe nézhessek, mint tükörbe, bennem a világ, törpenyelt el egy óriást. Álom haláljegyessel, várok rád minden este, feledés hull a sebre, éjbe merül a föld. Nem vénül ki veled van, múltja is halhatatlan, egyetlen pillanatban öl, sír, nevet. Álom, pokoli méreg, jaj, hogy most véled élek, test voltam, lettem lélek, szívem hálódban verdes. Nem gyógyít semmi jóság, nem lankad a szomjúság, nem segít a valóság, felnőtté öregednem. Szívódás, nyári vihar. Már kezdi villan, dördül zeng utána, s lenn odalent, mint dac a szívben, örvénylik a szél oszlopa, verdes, fekete szárnya. Fehér papírlap csapódik az égre, világ vége. Zuhog már, kemény a zápor, cserépként verődik a földhöz, mindent legázol,
mert most ütni kell, hullni kell, zúgva, dörögve, ég és föld egymással szembenéz, haragvón örökre. Te. Szavak villáma, dörgése, zápora, nincs bocsánat, nincs, többé soha. Dúlva, fúlva vonul az ég, sértődve, torlódva keringnek a felhők, lem mindet, s bősz patakok futnak, könnyek verődnek az útnak, nincs menedék. Meg rezzen a hegyek válla a sírástól, az ég búját fedi szemérmes esőfácsol. Majd csend, felfej csuklik egy fa, egy bokor, s fenn úszik vonul a vihar, csapkod villanó uszonyaival, mint óriási hal, érezni is vad tengerszagát. De csitul már, csitul, önön dühével fékezi magát. Na te, nem így gondoltam, az itt-ott kibukkanó kékség leszól. Hagyj, mondja durcásan egy pityegő madár hang a lomb alól. Kis szellő babrál félénken, messzi még dörög, esik. No, add a kezed már, hiszen ez mással is megesik. Hagyj. Jó, megyek, felhőkön, széllel. Maradj, röppen fel egy madár, száll a fénybe. Ó, kedvesem, jaj, ringos, szeretlek. Hát mégis, igen. Megbántad? Meg. Én is. Fényben, csókban derül a vidék, gyenge nyírfákon rezzen az ég, hosszú, finom jegenyék ujjai becézik. Fény borul le, pára fut fel, könnyű békeüzenettel cikázik. Milyen magas, milyen mély a világ. Jó veled. S közénk lép, biztatón fog át kettőnket a gyerek. Mosolya fénye át, párán át hull feléd, száll rám, ég s föld között, ékes szivárvány. Találkozás. Tekintetétől dúlt szívemben, vadul verdes, rémült szerelmem, eltikkadt száraz rengetegben a vágy tűzvésze perzsel engem. Minden üszök már, minden pernye, tisztesség, hűség, mind leverve, mint orkán forgó örvényében vergődöm, lángoló szemében. Nem szól velem, nem is melenged biztatással. Csak néz, s elenged. Könnyű szélben alélt levél száll, hideg, sötét felébredés vár. Epigrammák. Egy régi bölcselőből. Tolvajt nevel a képmutatók kasztja, s ha lopni kezd, hát szépen felakasztja. Sírfelirat. Álmodni mert, de tenni nem. Célt keresett a semmiben. És mire a tettekre megérett, ime már el is múlt az élet. Naturalizmus. Palacsintáról írt verset a költő. A lektor sokáig kotlott felette. De hisz ez üres, kérem, így üvöltött, belétekerte a költőt, és megette. Herosztrátosz.
Szelíd vala ő, mint őszkit a forrás hűs vize nyugtat, s jámbor, mint tőgyüket ringatva bolyongó szelíd tehenek. Riadva kitért, hogy el ne tapossa a hangyát, s nem hagyta el ajkát durva beszéd sohasem. De félt a haláltól, hogy emlékét az megemészti örökre. Felgyújtá hát Diana szent hajlékát Efeszoszban, s lám, ma is őrzi nevét a világ. Előre is köszönöm. Előre is köszönöm. Hányszor mondja el ezt, aki kér. És a köszönetet mi kegyesen fogadja ki, egyre csak ígér. Ha minden ilyen köszönöm után egy téglát kapnál ráadásnak, olyan palotát építhetnél, amilyentán még nem volt másnak. Ám ha az a bizonyos tégla a beváltott szó után járna, szegény barátom, abból néked csak fejed alá telne párna. A szamár. Így soha nem hallottam szamártól még ilyát. Ripatyüvöltheti így Shakespeare tragédiát. Második rész, távol a hazától. Öngyilkosok. A tenger zúg felettünk. Megyünk a lágy iszabban, az örvényverte habban, 1000 hal fickolabban. Felettünk zúg a tenger. Lebegünk vízi szárnyon, most is csak kéz a kézben, zöld hullámlüktetésben, sötét szemünk világol, a tenger zúg felettünk, jöttünk a kancsi távol vad lüktető világból 4 bozontos határon, s a tenger zúg felettünk. Ott fenn lobog a szélben virágos ág, aranyhaj, borzongó domb ölében halványan kél a hajnal, felettünk zúg a tenger, hegylánc piros korálból, halak taréja lángol, átúsznak homlokunkon, a tenger zúg felettünk, már nem szilárd a testünk, fehér arcot, ha nézem, mögötte vízi csillag, köröttünk zúg a tenger, sápadt arcom, ha nézed, mögötte vak hajóroncs dülöngél, mint a részeg, fölöttünk zúg a tenger. Egy csókot, egy utolsót, s az óceánba olvad a bőr, a csont, az illat, köröttünk zúg a tenger, s mi vagyunk már a tenger, vízcseppek milliárdja, se csók, se száj, se szempár, csak villódzó sötétség, ős elem ringatása, s felettünk zúg a tenger, alattunk zúg a tenger, köröttünk zúg a tenger, bennünk is zúg a tenger, s az ég már elveszett. Tengerparti éj. Kedvesem sötét haját fésülgeti a parton. Fürtjei lobogása tengeri szelet ébreszt. Fésűje felröppenő szikráiból csillagok születnek, s lekuporodnak a hold köré. Ó, a hold, szemet vetett az én szerelmesemre, s tejúton ígért neki vitorlás nászutat. Krátereiből színaranyat csillogtatott, s folyékony fényben akarta megfürözteni. De most, hogy a drága kikacagta, gyöngyhullató kacagással éhségsztrájkba kezdett, s egyre fogy, egyre sápad. Azért reszketnek a tenger csöpjei, oly zöldes-fehéren vállaidon. Jöjj, rejtőzzünk el a sötét kéklombú fák közé, hol piros gombák világítanak, s szelíd kígyók fénycsíkja foszforeszkál. Hadd meséljek neked a tenger alatti lányról, ki ott él az ezüstvíz palotában, s farkuszonyától korálhaja hegyéig bánatosan kagylókba sírja könnyeit,
mert nő volt a derékben véget ér, s nem ismerheti meg a földi szerelmet, pedig melbimbóit golfáramok meleg sodrai símogatják. De te, a fényt csobogó ég, a magkibontó föld, s az ölelés ritmusát hullámzó tenger szent háromsága vagy kedvesem, s a világot szorítom magamhoz, hogyha téged. Hajtsd fejedet ide az óriás teknőc türelmes derekára, száraz füvet tettem alád, gyújtsd meg véred lobogásával, s engem is, míg velünk együtt égel az erdő, s mint roppant fénycsóva röppen fel a szárnycsapkodó rémült egekbe. Szentföldi jelentés. Mózes miniszterelnök dörög a parlamentben. Hol van a régi szellem? Túl jól él már a nép, és túl korán örül. Szíveskedjék magába szállni, és nem kacéran magát is szállni aranyborjú körül, amikor ott ragyog fenn a láthatatlan Isten. Na ja, egy-két város azért csak megépül havonta, sok széles út lihegve kaptat föl a hegyekbe, és délen a Negev, a semmi rengeteg önhomokjába fut kietlen holdvidékén, egyszerre csak felcsillan csobbanva a csatorna, s a kopasz nap kacsintva pödri meg 100 mértföldes protuberenciáját, úgy, hogy a tetszhalálból felmoccanó kacéran fodrozza homokdombját, mint megsárgult, kiszáradt akszűzet felragyogtat, kései kivirágzás, váratlan szerelem. Bédekker helyett Végyvost kezedbe Bibliát. Salamon részbányái ismét üzembe vannak, Timnán a naptól csengő vöröslő érchegyekben, s a holt tengervizéből ziháló gépcsodákkal a Lót család serényen kálisót párologtat Szodoma völgye táján, a világ fenekén. S az aknavert határon döbögve jár a traktor, szánt, arat, vet, demonstrál, ne essen róla szó. Allah gyermekei ott túlnon sandán nézik, legényke fütyörész, golyócska fütyörész. De csak bebúj a földbe a napsütötte mag, de csak kibúj a földből a napra szomjazó. Jónás proféta bálnát fogott ki Jaffa mellett az égszínű vizekből, kiment a halpiacra, és jó pénzért eladta. A pénzt nyomban elitta, és most az erős araktól meggyöngült fővel egyre böngész az esti lapban, főként kutatva abban a bűnözési listát. S kancsal szemekkel néz fel a hallgató egekbe, mikor kap már parancsot, hogy újra prédikáljon, földindulás, tűzes sőt, atomfejes rakétát. Tördülő jetbe száll, s felhők közé rohan proféta Éliás, Amerikába tartva, így száguld nagy merészen, ékes beszédre készen, hogy az ott gyűjtött pénzen kieszközöljön némi gazdasági csodát. Kívül a városon egy hosszú, rövid szakálú baktat makacs szamáron, melyet legényke húz, ő maga pelyhes állú, magas és széles vállú, szelíd tekintetű. Szamáron fűrész, balta, zsindely, mérték, favéső. Pocsékul megy az üzlet, mert gép épít most házat, üvegfal, betonvázak. Ezért felváltva szólnak a népnek hangos szóval kiáltva a propagandát. Az ifjú, rozzant tetőt javítunk, tört széket, csorbadongát. Az öreg, csak tűrjetek zsidók, eljő a messiás. De addig is, hogy éljünk, adjatok némi munkát, kezemben száll a fűrész, és ég a kalapács. József vagyok, az ács. Testamentum. Kereszted lettem. Rám szegezték szenvedni testedet. Égetett jajjod, marta kínod, míg végül este lett. Kővé vált néma, mozdulatlan föld felett függ a hold, többé a jajszó sem vigasztal, de kíntól is megrabolt. Nem zeng a hegy,
Nem bőg a tenger, vihar sem jár oda, beton ég, jégbolygók alatt feszül a Golgota. Átdöfött szíveink fölé nem borul kegyelem. Harmadnap feltámad a táj, de mi már sohasem. Koldús este körúti fényben. Sárgán patakzik ajkáról a zsoltár. Körötte bitnik arcú szörnyek úsznak, s lányok ringatják tág csípőjüket. Az ég felettük gyűrött és süket. Fekete bársonyára hupikék, zöld, s veres, sistergő tócsákat locsant a transzparens. Nem látja, áll csak ő gajdolva színtelen énekét, elgurult szemhelyén futó víz. Bólint csak egyet épp, ha bögréje csörren, rothat fekhelye alján egy magavájt gödörben, 10 000 fontot őriz. Úgy tűnik fel előttem lárva arca, amelyre kőzománcot raktak a tengerévek, mint az Isten nagy művének kudarca, szégyene, gyásza, nyomora, az élet. Faggatás. Hangtalanul jársz, kelsz, mondd, mi van veled. Írni készülsz talán búcsú levelet? Mondani akarnád talán a valót? Szörnyeteget hívni, ember felfalót? Hangtalanul jársz, kelsz, mit rejt a szemed? Anyám tekintetét, vagy a tiedet? Újat hegyén perdül ezüst buborék, mi lángol fel benne, pokol, vagy az ég? Hangtalanul jársz, kelsz, mit rejt tenyered? Halált hozó mérget, falat, kenyeret? Mit jelent az árnyék ajkat szögletén? Mi búvik mögötte, végzet vagy remény? Hangtalanul jársz, kelsz, csupasz kebeled, mit őriz, gyönyört, vagy habfehér tejet? Hajad, mint az inda, zászlóként lobog, cirógatni készülsz, torkomra fonod. Hangtalanul jársz, kelsz, csupasz lábad is, kövek mégse vérzik, nem tépít tövis. Jóslat köti össze kettőnk életét, nincs felelet. Hallgatsz, elnyel a sötét. Rövid életrajz. Előbb-utóbb minden ember elárvul, de ha szerencsés, akkora már családot alapít. Dolgozik, hogy kenyere legyen, álmodozik, hogy ne csak kenyere legyen. Feláll egy hordóra szónokolni, verset ír, kieszel valamit az emberiség kárára vagy javára. Ok nélkül, talán mert köd van, arra gondol, milyen hiába való mindez. Majd rácsillan a napfény egy eltévedt hullám tetején, s felkiált, milyen gyönyörűen csodálatos az élet. A szomszéd kést emel rá, kést emel a szomszédra, egy hosszúhajú ismeretlen lány levetközik előtte, díjat kap, nevét kiírják az újságban, kórházba utalják betegsegélyző alapon, az operáció sikerül, egy év már nem is emlékezik rá, külföldi útra kél, először repülőgépen, szobrok, képek, tenger, hómező, dzsungel, csecsebecsékkel tér haza, élményeit felhőkig felnagyítsa, nyereményüti markát, bízni kezd a jövőben. Aztán egy szép napon feltámad benne anyja, és elmennek ketten. Naív versek, keserű újjászületése. Éva lányom elaludt a réten, olyan, mint egy nagy fehér virág, körülállják füvek és tündérek, kerti törpék, füttyök, dáliák. Száll az idő néma suhanással, percet, órát, éveket kaszál, perzselő nap hervasztja a rétet, lángban áll már az egész határ. Éva felnőtt, csapdával, gyilokkal, szembevére az egész világ,
madár se szól, s elhamvadtak rég a bodros fejű, büszke dáliák.